Mikor kezdődik végre? Itt üszölgök a kocsiban és nem csinálok semmit. Nem ezért jöttem ebbe Tatába, nem is ezt ígérted. Kíváncsi Dodó. Hello mindenkinek, köszönj te is, Dodó. Hello, sziasztok mindenkinek. Igen, itt vagyunk a tatai vadló csokadalmon. És Dodóval ne beszélj vele, légy szíves. Légy szíves. És Dodóval bemutatjuk nektek, hogy mi történik ilyenkor. Jó, persze. Oda néz ez rögtön, milyen érdekes. Légy, engedjetek be engem is, meg akarom nézni, mi ez. Na, vigyázz, nem fogok beférni. Akkor majd csak be. Na, itt, ott már megyek, na. Hát ez nem is. Léci kislány, engedd meg, hogy én is bemenjek, léci. Na, köszönöm. Na, most már én is akarok. Csússatok rá, menjetek le innen. Na, kicsit én is hadd férjek benne, hogy ügyesen csússon, másik is utána. Ez az. Na, végre. Hát este, ezért szeretnek itt bevenni. Vadudak! De gyönyörű! Apám! Mennyi? Kapja! Gyere már! Oda nézd, mennyi! Oda! Hát, ha én is megtanulhatnék repülni. Egész jó dolog ez a Minest, ez a természetfotós játszótér. Hogy Star Reporter lehessek, segít nekem Kalapjakap, és persze Józsi segítsége nélkül se sokkal mennék. Köszönöm szépen, sziasztok, köszönjük megnéztetek. Köszönjük szépen, nagyon aranyosak voltatok, sziasztok, köszönjük szépen.